Ez a vékony kis könyv, még ha tömören is, összegzés a gondolkodó emberek 50 000 év alatt elért eredményeiről. Az ő anyagaik, amelyeket L. Ron Hubbard negyedévszázados új utakon járó kutatással gondosan átvizsgált, és amelyekre feltette a koronát, az exakt tudományok mögött sokáig lemaradt humántudományokat a fizikával, kémiával és matematikával egyenrangú, ha nem magasabb szintre emelték. Soha ezelőtt nem létezett még olyan tudás, és soha ezelőtt nem voltak még elérhetők olyan eredmények az ember számára, mint amilyeneket rövid kötet tanulmányozásával el lehet érni. A scientológia kifejezés a latin scio, tudni a szó legteljesebb értelmében, és a görög logos, tan szavakból származik. A scientológia továbbá úgy határozható meg, mint a szellem tanulmányozása és kezelése önmagával, univerzumokkal és más életformákkal való viszonyában. A dianetika a scientológia előfutára és részterülete. A dianetika a görög dia, keresztül és nous, elme vagy lélek szavakból származik. A dianetika az, amit a lélek tesz a testtel. A mérnöki tudományokhoz hasonlatosan a scientológiának is vannak bizonyos alapelvei. Ezek szükségesek a témakör teljes megértéséhez. Lehet, hogy önnek azt tanították, hogy az elméről, szellemről és életről nagyon nehéz tudást szerezni. A scientológia első alapelve ez. Lehetséges tudást szerezni az elméről, a szellemről és az életről.